Úr Jézus Krisztus, köszönjük neked ezt az igét. Köszönjük neked, Uram, a tanításodat, a te vezetésedet. Kérlek, áld meg, Uram, az alkalmat. Te légy, Uram, mellettem. Add meg, Uram, a te szent lélek ajándékodat, hogy tudjam majd te általad hirdetni a te igédet. Vezess mindannyiunkat, Uram, szólíts meg bennünket a te igéden keresztül, hogy olyanok legyünk, amilyennek te szeretnél bennünket látni. Amen. Amen. Még egyszer János evangéliuma, 10. 31-től 42 a következőképpen. Ismét követe ragadának azért a zsidók, hogy megkövezzék őt. Felelne néki, sok jó dolgot mutattam néktek az én atyámtól, azok közül melyik dologért köveztek meg engem? Felelnének néki a zsidók mondván, jó dologért nem kövezünk meg téged, hanem káromlásért. Tudnélik, hogy te emberlétedre Istenné teszed magadat. Felelne nékik Jézus. Nincs megírva a ti törvényetekben? Én mondám, Istenek vagytok? Ha azokat Isteneknek mondá, akiknek az Isten beszéde lőn, és az írás fel nem bontatható. Arról mondjátok ti, akik Atya megszentelt és elküldött e világra, káromlás szólsz, mivel hogy azt mondám, az Isten fia vagyok. Ha az én atyám dolgait nem cselekszem, ne higgyetek nékem. Ha pedig azokat cselekszem, ha nékem nem hisztek, és higgyetek a cselekedeteknek, hogy megtudjátok, és elhiggyétek, hogy az Atya én bennem van, és én ő benne vagyok. Ismét megragadá azért őt fogni, de miként az ő kezükből, és újra elmennének túl a Jordánon arra a helyre, ahol János először keresztelt vala, és ott marada. És sokan mennének ő hozzá, és mondják vala, hogy János nem tett ugyan semmi csodát, de mindazt, amit János felől mondott, igaz vala. És sokan hívének ott ő benne. Amen. Kedves testvérek, mielőtt még elkezdődik még az igehirdetés, engedjék meg, hogy ugye a Károli fordításnál van 4 igei vers, engedjék meg, hogy ezt felolvassam, és így még inkább így megérthessük így az, hogy mi is volt problémájuk a zsidóknak és a farizeusoknak és írástudóknak. Az én juhaim hallják az én szómat, és én ismerem őket, és követnek engem, és én örök életet adok nékik, és soha örökké el nem vesznek, és senki nem ragadja őket az én kezemből. Az én atyám, aki azokat adta nékem, nagyobb mindeneknél, és senki sem ragadja ki azokat az én atyámnak kezéből. Én és az Atya egyek vagyunk. És itt történik meg sajnos az a szomorú dolog, hogy követ ragadának. A címe ennek az igének a jó pásztorról és a juhairól. Nagyon jól meglátszódik ismét az, hogy a papoknak, vagyis a farizeusoknak és az írástudóknak milyen az ő lelki világuk, milyen lélek lakozik ő bennük. És ismét megmutatkozik, hogy milyen az Úr Jézus Krisztusé, mennyire türelmes, mennyire szerető, és mennyire figyelmezteti őket, hogy vigyázzanak.
mert nem jó dolgot cselekednek, hiszen meg is kérdezi tőlük azt, hogy a cselekedeteim miatt akartok engemet megkövezni. És ők bátran ugye azt mondják, hogy nem, a cselekedeteid jók. Leginkább azért akarunk tégedet ugye megkövezni, mert ugye itt olvastuk a 30. versnél, hogy én és az Atya egyek vagyunk. Mi is volt leginkább itt is megint itt a probléma? Az, hogy nem ők vannak ugye a középpontban. Legutóbbi szerdai alkalomnál olvashattuk azt, hogy egy beleszületett vakembert gyógyított meg szombatnapon. És ugye akkor is nem egyszer ugye szombaton történt meg akár egy púpos asszonyt, aki szintén beleszületett, és akkor őt is ugyanúgy szombatnapon gyógyította meg. Nem egy olyan embert gyógyított meg, akiket pont szombatnapon. És ezt tényleg azért akarta szintén ugye az Úr Jézus Krisztus, hogy vegyék már végre észre, hogy ne legyen bálványuk. Hogy ne legyen az, hogy ők legyenek ugye a középpontban, és ne a szombat legyen az Istenük. És hányszor mindig mondogatták, hogy ha te vagy az Isten fia, akkor mondd meg. Rengetegszer vádolták ugye az Úr Jézus Krisztus azzal, hogy mondd már végre ki, te vagy az Isten fia. És nem egyszer volt olyan dolog, hogy őszintén elmondta. És ezt is bátran ugye elmondta, hogy ő is az Atya egyek. Hiszen valóságos Isten és valóságos ember. Hiszen maga az Atya mondta ki, ugye amikor keresztelő János idején, amikor megkeresztelte az Úr Jézus Krisztus, hogy hallom, Uram, a hangodat, hogy azt mondta ugye az Atya, hogy ez az én szeretett fiam, akiben én gyönyörködöm, őt hallgassátok. És az ige testélet, és ahogy ő mondta, nem azért jött, hogy eltörölje a törvényt, hanem hogy betöltse. És ezért is voltak ezek a csodák, mert ez nem volt más csoda, mint a messiási csodák voltak. Ugye a farizeusok és írástudók egymás között arról tanakodtak, hogy úgy fogják majd megismerni az Isten fiát ezekkel a csodatételekkel, hogy beleszületett, sérült embereket gyógyít meg, akár vakot, akár süketet, akár sántát, vagy akár leprást, és még mondhatnám még a halottak föltámadását. És ezt mind-mind megcsinálta az Úr Jézus Krisztus. Szemük és fülük hallatára is. Hogy végre rájönjenek arra is, meglássák, hogy tényleg ő az Isten fia. És ráadásul éppen ugye nem egyszer van az, hogy elmondja azt őszintén, hogy igen, ő az. Volt egy olyan eset is, amikor azt mondták magukról, ugye a farizeusok és írástudók, hogy mi vagyunk a kiválasztottak, mi Ábrahám gyermekei vagyunk. És akkor azt mondta nekik ugye az Úr Jézus Krisztus, ha Ábrahám gyermekei volnátok, nem akarnátok engemet megölni. Mert az elején ugye azt olvassuk, hogy akár készek voltak, akár meg is ölni az Úr Jézus Krisztus. Csak azért, mert kimondta az igazat. Az ember, amikor hallja az Úr szavát, és amikor megérinti őt, vagy azt csinálja, hogy föllázad, mint most itt olvashattuk itt a farizeusokat és az írástudókat, vagy éppen nem mondanak semmit, vagy éppen végül megérinti őket az Úr, és elkezdenek beszélni. Vagy a bűneikről, vagy a nehézségeikről. Tehát ilyen csodálatos az Úr Jézus Krisztus kegyelme és az ő szeretete, hogy őket is nem egyszer meg akarta őket menteni. Minden áron azt akarta elérni ugye az Úr Jézus Krisztus, hogy ők is legyenek az Úr Jézus Krisztus gyermekei, hogy hozzá tartozhassanak. És hála legyen az Úrnak, vannak, akiket végül megérintett ugye az Úr Jézus Krisztus. Legyen akár Ariatmai József, vagy éppen Nikodémus, vagy gondolhatunk akár Pára is. Hiszen eleinte ugye mit csinált?
öldökölte szinte a keresztény embereket. De végül megállította Pál, és utána lett végül Pál apostol, amikor végül az Úr Jézus Krisztus által megtért, és befogadta a szívébe. Megkeresztelkedett az Úr Jézus Krisztus nevére, és utána új nevet kapott, Pál apostol, ami azt jelenti magyarul, hogy kicsi. És igen, itt is nagyon jó megmutatkozik, hogy van értelme az evangéliumot hirdetni. Van értelme szólni az Úr Jézus Krisztus igéjét. Mert lehet, hogy ugyanúgy nem az egész embert ragadja meg, de ha legalább egyet-kettőt megérint az Úr Jézus Krisztus, már óriási nagy dolog. Gondoljunk abba, hogy a Jelenések könyvében ugye azt olvassuk, hogy a maradék megtartatik. És mi a különbség, ha már szóba jött Keresztelő János? Mi a különbség Keresztelő János és most itt a farizeusok és az írástudók között? Amikor Jeremiás lelkileg meg volt gyötörve, ugye börtönbe volt zárva, el volt teljesen keseredve, lelkileg meg volt fáradva, és megkért valakit, hogy szóljon az Úr Jézus Krisztusnak, hogyha te vagy az Isten fia, hogy akkor mondd meg, hogy erősítse meg őt, hogy tényleg jó mondta, jó hirdette az Úr Jézus igéjét, jó szolgált. És amikor ugye megkérték az Úr Jézus Krisztust, akkor ő pedig csak annyit mondott. Mondjátok meg Jánosnak, a betegek meggyógyulnak, a leprások szintén meggyógyulnak, halottak föltámadnak, a szegények lelkileg meggazdagodnak. És ez elég volt Keresztelő Jánosnak. Nem az volt, hogy mondjátok meg Jánosnak, hogy hát igen, én vagyok az Úr Jézus Krisztus, hanem inkább bizonyságot tett magáról. És ez a különbség János és ez alatt az emberek között, hogy ők inkább ártani akartak, rombolni és pusztítani. Az ember önmagában nem tud jót cselekedni. Mit mond Pál apostol? Látok törvényt az én tagjaimban. Milyen törvényt? Hát a bűn törvényét. És innen is látszódik, hogy az ember önmaga erejéből nem tud jót cselekedni. Az ördög mindig ott van és próbál pusztítani, rombolni, megzavarni az embert. És amikor az ember ugye ideges, feszült, akkor nem lát tisztán. Szinte olyan, mint amikor ködben vagyunk, hogy nem látjuk, hogy merre visz bennünket az út. És ilyen a sátán. Ugye ezeket a farizeusokat és írástudókat teljesen megbolondította. Azzal, hogy magukról akartak hallgatni. Hiszen még mondja is nekik ugye az Úr Jézus Krisztus, vigyázzatok, ne akarjatok istenek lenni, mert nem vagytok ti azok. És ez benne a csodálatos az Úr Jézus Krisztusban, hogy még itt is figyelmezteti őket. Bátorítja őket, sőt el is mondja, hogy ha nem a szavaimnak hittek, akkor higgyetek a cselekedeteimben. Ugye most elhangzódott ezek a messiási csodák, ezeket mind-mind megcselekedte az Úr Jézus Krisztus azért, hogy őket is észhez térítse. Hogy nincs senki más, csak is ő. Hogy ő tényleg az életét adja mindannyiunkért. Az ő vére által vásárol meg bennünket. És amit ugye olvasunk itt a kiemeltnél, az én juhaim hallják az én szómat. Ismerem őket. Milyen csodálatos dolog. És ami a legfontosabb az, hogy követnek engem. És János utána ugyanúgy követte, amint meghallotta
az Úr Jézus Krisztus bizonyságtételét. Ugyanúgy továbbra is szolgált, még ha meg is volt láncolva, de mégis kitartott továbbra is. Bízott benne, hogyha majd az Úr Jézus Krisztus majd el is szólítja magához, ő ott lesz mellette. És ő általa ott lesz majd ott a mennyországban. És a legcsodálatosabb dolog, hogy miért is van az, hogy nem tudták őt elfogni. Nem tudták őt bántani, vagy akár megölni, mert nem jött el a sátán ideje. Ugye a Gecsemáné kertben említi az Úr Jézus, hogy a gonosz órája most jött el. És most itt azért is menekült el, mert a gonosz órája még nem jött még el. Még nem jött még el az, hogy elfoghatják ugye az Úr Jézus Krisztus, vagy bántalmazhatják, vagy megölhetik. Nem jött el. És ezért is menekült meg. Mert tulajdonképpen a farizeusok és írástudók mit is akartak még? Földi királyságot. Azt akarták, mint Dávid idejében a fia, Salamon, hogy majd olyan gazdagok lesznek, hogy őket majd ki fogják majd emelni, mert hogy ők majd betartják majd a törvényt ráadásul. Mindig nem véletlenül mondták azt, hogy ők Ábrahám fiai, mert ők abban a tudatban voltak, hogy ők betartják a 10 parancsolatot, betartják a törvényt. És ezt a mostani világban is van úgy, hogy azt gondolja néhány ember, hogy be tudja tartani, pedig nem. A 10 parancsolat nem azért van, hanem hogy megvizsgáljon bennünket. Vagy éppen miért van értelme a templomba járásnak? Sokan mondják, hogy nem jövök a templomba, mert én úgy is hiszek az Istenben. Van, aki talán még azt is mondja, hogy semmi értelme. Ilyenkor nyugodtan fel lehet tenni azt a kérdést, hogy akkor semmi értelme mondjuk az Úr igéjét hallgatni. Mint az a történet is, amikor egy idős keresztény ember viszi az unokáját, egy orvos, és akkor az unokája pedig azt mondja, hogy papa, nekem azt mondta, hogy a templomban van az Úr Jézus Krisztus, de én nem látom. Hogy van ez? Nem értem ezt a dolgot. És akkor ez az idős keresztény papa azt mondja, hogy igen, lehet, hogy nem látod, kislányom, de itt van a rendelője. És innen ezt már megértette, hogy ezért van értelme menni például a templomba, ezért hallgatni az Úr igéjét, ezért érdemes, hogy megvizsgáljon bennünket, hogy megerősítsen bennünket, hogy akár meghallhassuk, hogy mi az ő akarata. Mit akarsz, Uram, hogy cselekedjek? Meg természetesen az is nagyon-nagyon fontos az, hogy őt dicsőíteni, szolgálni ő általa, egymást segíteni, egymást erősíteni, én akár hívő vagy hitetlent. Nagyon fontos az, hogy lássák rajtunk az Úr Jézus Krisztust. Mert sokan ezt várják tényleg, hogy látni akarják és hogy hallani akarják. Mert itt hallhatták őt. És a legutóbbi szerdai alkalomnál is hallhatták azt a úgymond vakembert, akit meggyógyított. Láthatták és hogy hallhatták az Úr Jézus rajta keresztül. Vajon rajtunk látják-e az Úr Jézus Krisztust? Ezért van értelme például jönni a templomba, hogy meg tudjon bennünket vizsgálni, megerősíteni, szolgálni, segíteni az Úr Jézus Krisztus által másoknak. És ezt is akarta elérni most is az Úr Jézus Krisztus itt a farizeusoknál és az írástudóknál, hogy az a kemény szív, az összetörjön. És ezért is csodálatos, hogy voltak végül tényleg, akiket végül megérintett.
Nikodémus, Pált, Ariadne József, és még sokan, még mások is. Ezért is küldte nekünk úgy ezt az igét, hogy amikor szól hozzánk az Úr szava, engedjünk, mint ahogy ő mondta, hogy az én juhaim hallják az én szómat, hallják az én hangomat. És ami a legcsodálatosabb tényleg, hogy ismer bennünket, és azt akarja, hogy kövessük őt. Hagyjuk azt, hogy olyanok legyünk, amilyennek ő szeretne bennünket látni. Amen. Imádkozzunk.